Ez egy könnyű X-tip lánc. Ez a legagresszívebb lánkunk, és ahogy láthatod, a vágóérre olvasztott wolframkarbid szemek mindent megsemmisítenek, ami az útjukba kerül. A könnyű változat vékonyabb anyagból készül, kifejezetten azért, hogy vékonyabb tengelyel is működtethető legyen, amely 6 vagy 8 mm átmérőjű. Ez negedhüvelyk vagy 5-8 hüvelyket jelent. Ellentétben a nehéz kivitelűekkel, amelyekhez fúrógépfő is jár, ha azt választod. A könnyű változatokhoz viszont nincs fúrógépfő, így ha ilyet szeretnél, külön kell beszerezned egyet, és természetesen külön kell rögzítened a tengely végére. Ezeket a könnyű láncokat kifejezetten öntött vas és agyagcsövekhez fejlesztettük ki, és nem ajánljuk PVC-ben való használatukat, ha csak nem vagy teljesen tisztában a dolgoddal. Ha kisebb átmérőjű csövekhez való kisebb változatok csak egy lánccal rendelkeznek, illetve természetesen 3 lánccal is, attól függően, hogy mekkora láncra van szükséged. Van belőle egy mini változatunk is itt, ami egy hibrid a körlánc és a hagyományos lánc között, kifejezetten lefolyó tisztításhoz. Tehát ez a mi X-tip lánkunk. Köszönjük, hogy megnézted!